Sziasztok, Matilda vagyok, és a mai videó egy olvasóvlog lesz, ami májusban volt talán utoljára. Mégpedig egy egészen friss megjelenésről fogok, vagy az egy egészen friss megjelenést fogok ma olvasni, ami nem más, mint a Kiki a boszorkány futár Kadano Eikótól. Lehet, hogy nem így kell kimondani a nevét. Ez most jelent meg szeptemberben a Cicero Könyv Stúdiónál, és ezúttal is nagyon szépen köszönöm nekik, ugyanis ez egy recenziós példány, és nagyon örülök, hogy végre olvashatom, mert nagyon-nagyon vártam ezt a megjelenést. Én annó láttam többször is a filmet belőle, és azt nagyon szerettem, kivéve egy részét, ami traumatizált engem gyerekként, de állítólag az a könyvben nem úgy van, úgyhogy nagyon várom, hogy a könyvben ne úgy legyen. Egyébként, mire ezt a bejelentkezést felveszem, már itt tartok ebben a könyvben, ami azt jelenti, hogy 74 oldalt olvastam, ami úgy, hát mondjuk azt, hogy az egy harmada a könyvnek. Ugye ez egy gyerekkönyv, úgyhogy elég nagyok a nagy betűk, meg nagy, tehát hogy szellősen van nyomtatva, na. Illetve vannak benne illusztrációk is, úgyhogy ezért is könnyebb vele haladni. És alapvetően ez a könyv, tehát ugye arról szól, hogy a főszereplőnk Kiki 13 évesen a boszorkányoknak, boszorkány növendékeknek, ugye ő is egy, ott kell hagyniuk az otthonukat, ki kell repülni, és el kell menniük egy új városba, és annak a városnak a boszorkányává válni, és akkor így igazából túl kell élni az első évet, az így a megmérettetés úgymond. Így hát Kiki is útra kell a kis macskájával, a fekete macskájával, Gigivel, és egy tengerparti nagyobb városkába telepednek le, és ott próbálnak új életet kezdeni. És eddig nagyon-nagyon tetszik a könyv. Amennyire emlékszem a filmből, az le is követi nagyjából az eseményeket, úgyhogy eddig nagyon élvezem, és azért is vagyok nagyon boldog, mert egyrészt nagyon kis aranyos, vicces is, vannak benne okos dolgok, és kicsit visszahozta az olvasási kedvemet, mert lehet azért is, mert ezzel gyorsan lehet haladni, de most nagyon elvezem olvasni, úgyhogy eddig nagyon-nagyon tetszik ez a kis kötetecske, úgyhogy szerintem ez nem lesz egy hosszú vlog, mert valószínűleg elég gyorsan be fogom fejezni, csak egy-két bejelentkezésre fogja futni, de hát nem baj, akkor ez ilyen kis rövidebb vlogocska lesz ebből a könyvből, de eddig nagyon tetszik, és eddig nagyon jó, és ez az egyik legjobb érzés jelenleg számomra, ugyanis mostában nagyon hadilában álltam az olvasással, és ez most úgy érzem egy kicsit visszahoz, visszatörök. Úgyhogy igen, itt tartok a Kikivel, és pár napot adok neki, tovább nem fog tartani. Hát ez tényleg egy nagyon rövid kis olvasó vlog lett a Kikiből, ugyanis már be is fejeztem. Szerintem ez hónapok óta a leggyorsabb regény olvasásom volt, vagy hát jó, az végül is mesekönyv, de mindegy, úgyhogy ez most tök jól esett, hogy ilyen gyorsan haladtam bele. Ugye kb. Majdnem az első, de jó, hogy pont rám süt a nap, szóval kb. Pont az első fele körül volt az első bejelentkezésem, vagy hát mire jutottam annak a fölvételig, már a felét elolvastam, na mindegy. Úgyhogy ilyen nagyon kevés bejelentkezéses, gyakorlatilag volt egy eleje, meg egy vége. Ilyen nagyon rövid vlog lett ez. Lényeg a lényeg, nagyon cuki volt ez a könyv elejét a végéig, nagyon szerettem a sztorit, a karaktereket, meg így a fejezetek, mindegyik kicsit így más szituációt ábrázolt.
Ahogy Kiki szép lassan megszokta a várost, és azt, hogy külön él, ahogy önállósodott, bár kicsit durva belegondolni, hogy már 13 évesen önállósodni kell, ugye úgymond. Gigi karaktere csodálatos, és nagyon örülök, hogy igen, ebben legalábbis. Én úgy néztem, hogy ez japánul egyébként sorozat, tehát több része van, de a lényeg, hogy ebben az első kötetben, ami kb. Maga ugye a rajzfilm alapja is, ebben a könyvben magában Gigi végig beszél, és nem traumatizált a könyv ilyen szinten, hanem tényleg végig nagyon kis cuki kedves volt. Úgyhogy nagyon-nagyon tetszett, és nagyon örülök, hogy kijött magyarul. Csodálatos könyv volt, és így a októberben, ráadásul ugye a Halloween miatt az, hogy boszorkány, ilyen kedves boszorkányos könyvként tökre illett is igazából jelenleg a... Hát az időjáráshoz annyira nem, de hogy amúgy így az októberhez illett maga az olvasás tematikában is. Úgyhogy ez most így nagyon összejött, és nagyon örülök, hogy végre úgy olvastam egy könyvet, hogy nem éreztem szenvedésnek magát az olvasást, és nem, tényleg nem azért, mert mondjuk rossz lett volna, hanem alapból ilyen szenvedésnek éltem meg az elmúlt hetekben az olvasást magát, úgyhogy ez most így tök nagy felüdülés volt számomra ennek a kötetnek az olvasása. Úgyhogy mindenkinek ajánlom, hogyha láttátok a rajzfilmet akkor is, ha nem láttátok akkor is, lehet én is majd most megnézem ennek hatására még a rajzfilmet, mert már elég régen láttam, nem biztos mondjuk, hogy akarom magam traumatizálni megint azzal, hogy abban Gigi egy ponton már nem beszél, mert Gigi, imádom Gigit. Tipikus macska, na, hát most mit mondjak erre, de a legcukibb macska. Úgyhogy így könyves kedvenc karakterek közül idén biztos, hogy kiemelkedő karakter volt egyébként Gigi. Kicsit ugye ilyen felnövés történet is ez a sztori. Igazából az, hogy mi az, ami történt benne, azon kívül, amit elmondtam a bejelentkezésben, nagyon más nem. Kiki beilleszkedik és beindítja ugye ezt a boszorkány futárszolgálatot, amit működtet, és akkor egy ezáltal ismerjük meg azt az egy évet, ami az első éve az önállósodás után, és itt letelepszik ugye a városban, megismerik az emberek, különböző dolgokat tesz, ami által őt is jobban megkedvelik, meg jobban a köztudatba kerül. A lényeg, egy nagyon cuki, nagyon kedves történet volt, úgyhogy ez egy nagyon kiemelkedő olvasmány élménye az évemnek eddig. De, és mindjárt vége az évnek, de egy nagyon kiemelkedő élmény volt, úgyhogy ennek most nagyon-nagyon örülök, és nagyon boldoggá tett ez a könyv. Úgyhogy köszönöm szépen még egyszer a Cicerónak, hogy biztosítottak nekem ebből recenziós példányt, és olvassatok Kikit. Ez a zárószavam ehhez a vloghoz. Cicás, poszis, októberre teljesen jó, de nem spooky, úgymond, mert nem ijesztő, kedves. Ez a könyv nagyon kedves és aranyos. Úgyhogy olvassátok. És hát mondhatnám, hogy barangolás is, mert ugye japán szerző, de már volt japán barangolásom, úgyhogy csak így mellékesen megjegyzem. Szóval ez volt akkor a Kiki a boszorkány futár olvasó vlogja, és köszönöm, hogy megnéztétek a videómat, hogyha tetszett, nyomtok egy like gombot, és iratkozzatok fel a csatornára. Sziasztok, viszlát a következő alkalommal!